Kvázi gyors tüzelőpisztolyban nyomja most. Ez itt a legendás Walther GSP-nek a friss utódmodellje, a GSP 500. Ezt, ha jól emlékszem, 2 évvel ezelőtt mutatták be. Valószínűleg igaz, mert 2022-es gyártmányú ez is. Ugye ez most a csúcs sportpisztolya a Walthernek, elvileg ilyen a gyári lőképe. Na, én ilyet nem fogok tudni vele lőni, és ha ezt jól nézem, ezt 5 lövés és 25 méterről. Akkor nézzük meg gyorsan fénycélokra. Szerintem találtak, csak nem olyan hangon. Találtak, igen. Hogy működik ez a fegyver, meg hogy milyen a felépítése. Ugye ez egy 22-es kaliberű, ami a kezemben van, 32-esre átalakítható, mint mondtuk, a cső, a zár és a tár cseréjével. 22-es tárba 6 darab lőszer fél, az anyaga műanyag, mondjuk egész merev műanyag, de mégse fém. Ő a zár, ami részben rácsúszik a fegyvercsőre. Belül van egy egyszerű kakasos estőszerkezetünk, ami nagyon nem egyszerű. Sokféleképpen állítható. Ezt ugye amikor szétszedtük, akkor láttuk a komplexitását. Maga a fegyver az alumíniumtokos, ugye acél az ár, acél a cső, és természetesen az estőszerkezet is. Fegyveren nincsen zárakasztó, tehát üres tárnál sem vesszük észre, hogy kifogyott a tár, csak egy csattanást hallunk. Ugye itt a tárkioldó, és hogyha hátul akarjuk akasztani az árat, akkor itt van ez a 2 kis nyomógomb, hátrahúzom, felnyomom. Na, az egyiket elég. Jó, az elég az egyiket, de jobb és bal oldalt is van. És innen, hogyha meghúzom újra hátra, akkor szépen újra csőre megy. Egyébként, hogy ezt miért nem oldották meg, helyette még 2 kvázi kezelőszer van, de mindegy. És van a fegyveren egy manuális biztosító itt, amit csak egy másik kézzel tudok kezelni. Tehát ez ergonomiailag annyira ez a része nem sikerült, illetve a felhasználónak van pár észrevétele. Azért inkább 2 kézzel próbálom. De fura érzés, baszti. Ez a nagyon első próbálkozás. Nyilván ez a pisztoly, ez ugye lukba lukat lő 25 méteren, de nem jó, abszolút nem jó a kezemhez, úgyhogy kurva jó sütése van, meg minden, de nem tudok vele lőni. Az egyik észrevétel az, hogy ebben a mezőnyben nagyon elterjedt Pardini ugyanilyen koncepciói pisztolyhoz képest. Ez a fegyver nagyobb, ezáltal alig fér bele a dobozba, ugye egy szabványos dobozba kell beleférni, hogy a verseny számban indulhass. Emiatt a markolata kényelmetlen, és nem lehet annyira variálni, tehát ugye, ha megnézzük, ott azt például meg lehetett nyújtani, és még így is belefér a dobozba, ennél ez már nem opció. Másik ilyen probléma, hogy bár ennek a Pardininak recézett az irányzék állítója, de azért jó, ha van egy csavarhúzó, amivel lehet állítani. Addig a Walthernak a nagyobb méretű irányzékát, ami ugye egy tömör alumínium tömbből van kimarva, egyáltalán nem lehet kézre állítani, ahhoz valamilyen csavarhúzót kell használni, ez egy mágneses csavarhúzó, és ezzel lehet
állítani, holott például ezt a állító csavart, ezt nyugodtan meg is recézhették volna, és akkor lehet. Vagy ha teszek rá egy slotot, akkor egy 10 forintossal lehetne állítani, így. Tehát ha valaki ott hagyja ezt az állítót, azon a versenyen nem lesz jó eredménye. Még egy dolog, ugye, ha megnézzük, most nem tudom mennyire látszik, csak ugye nem akarom elsütni, még az elsütés előtt van egy ilyen néhány tized, vagy akár lehet, hogy ez egy milliméteres holtjátéka is az első billentyűnek, nem történik semmi, de az ujjunkkal erőt kell kifejteni. Nyilván ez engem, aki Glockkal szeretek mondjuk fémcélra lőni, rohadtul nem érdekel, de azt, aki 25 méterre nem akar a 10-esből kilőni, azt már ez is fogja zavarni. Különösen, hogyha egy komoly versenyen indul. És nézzük meg, hogy itt tényleg játék van, és utána egyébként húzok, és nagyon finom, tehát kurva jó a sütése, de mégis az ott elől, a más nem pszichikailag basztatja az embert. Ez abból adódik, hogy az egyik alkatrész nincs pontosan illesztve, és ott nincs állítási lehetőség. Valószínűleg azért van, mert ezt szinte teljesen gépi munkával csinálják, és nincs benne kézi munka, nem fér bele a pisztolynak a 1 millió forint környéki árába. Na így kell ezt csinálni, hogyha profi csinálja. Elfogyott a levegő. Ez legalább középen van. Ezzel így kell lőni. Na, ugye megnézem én is az De hogyha majd lövök szépen rendesen, úgy ahogy kell. Részleges szétszerelés, ugye töltetlenséget ellenőriztük, tár nincs benne. Jó? Na, eleve kell hozzá egy csomó szerszám, ugye? Nem egy hadipisztoly. Egy másik szerszám. Oké. És azt mondja, hogy nem bonyolult. Azt mondja, hogy kicsavarsz. Melyik csavart csavarod ki? Ami hátul van, jó? Ő gyakorlatilag a biztosítunk. Ugye? Így van. Ez a kis fiszfasz. Jó, én fordítom. Így jön ki belőle az elsütő szerkezetünk. Tehát amit itt látunk, ez a fegyvernek a elsütő és biztosító szerkezete. Ez a kakas, ez az egész ez egy alumínium tömbben van benne. Ugye ez egyben cserélhető. És van, ami egy érdekes jelenség, van egy ilyen kis játéka, tehát állítható, itt a trigger, stop, stb. De van egy ilyen kis játéka az első billentyűnek, ami nem állítható. Tehát alapvetően az elsütési ereje... Már el is sült. Igen, az elsütési ereje az állítható, pontosan beállítható vele az 1 kg, a Stage 1-nek az elsütési ereje, minden beállítható, a Stage 2-nek az elsütési ereje, de viszont érdekes, hogy a pozíciók nem állíthatóak, a Stage 1, Stage 2-nek a pozíciója nem állítható, tehát érdekes a koncepció.
Ilyet is lehet vele. A következő szerintem az elejéről kiszedjük ezt a csősúly tulajdonképpen. Így van. Van különböző csősúlyokat. Nincs benne ilyen csillapító? Van. Azokat csősúlyok, azokat ki lehet venni. Tehát ezt letekerjük. Ez a hogyan oldjunk meg valamit fantasztikusan sok csavarral. A Matchgunhoz képest egy leegyszerűsített. Jó? Tehát ugye ide lehet betenni súlyokat tulajdonképpen, hogy a súlyeloszlással játszani ide lehessen. lehet még betenni 2 súlyt, ezekben már a csavarok vannak, tehát ide, ahol van is, és még ide is ide lehet. Természetesen ugye a versenyszabályoknak megfelelően, tehát hogy mondjuk ezt neked kicsinyed Wolframra, akkor lehet, hogy túlcsúszol a tömeghatáron. Igen, 1,4 kg. Na nézzük meg én is egy kézzel. Érzed, hogy a lövés maga milyen komfortos, tehát... Igen, szinte nincs hátul, és nincs egyenes vonalban igen, van. tehát nagyon komfortos. De... És ide. Itt van 3 lövés az 5-ből, és itt van még egy kézzel. Szerszámcsere, hiszen az a gyárilag adott hozzá? Nem, ez a gyárilag, amit adtak hozzá, az használhatatlan. Tudni, az úgy néz ki, mint egy svájci bicska, és abból nyílnak jobbra-balra ilyen imbuszok, ami konkrétan használhatatlan, mert állandóan kinyílazik az összes, nem lehet tekerni. És összekarcolod a fegyvert. Így van, tehát használhatatlan. Ez a matchgun. 4 csavart kell kitekerni, jól számolom? Igen. Mondjuk ennyi alatt egy motorcsere megvan egy egyszerű japán autóban. És akkor megint megállunk. Fém cél. Bim bim. Felhívom a figyelmet, hogy itt ugye a 4 menetes urat mellett van még 2 pozícionáló tüske is, hogy egyformán ragd össze, és itt ez maga ugye a zárszerkezetünk, most a rugó még tartja. Itt van ugye a csavarok vége, ami most fog kiesni, 4 csavar, és ez maga ugye a fegyvercsövünk. Ez pedig itt a helyretló rugóvezető rúdunk, ha jól értelmezem, és most jön a tovább szétszedés. Hogy ide adtak egy szerszámot gyárilag, egy műanyag szerszámot, amivel elviekben ezt be lehet nyomni, az bemenne ebbe a résbe, elfordítva megtartaná ezt. Na most az a szerszám semmilyen módon nem megy ide be. Tehát konkrétan használhatatlan. Tehát ezt úgy lehet megoldani, hogy szépen benyomjuk, ezt lehúzzuk, ezt így felhúzzuk. És előre nem lövök ki a rugót? Nem, mert itt van a hasamban. De amúgy kilőni? Úgy ki. Pillanat. Mindjárt megoldjuk. Ez itt tud igaz belemenni a dologba. És akkor ezt itt így kell tenni. Tanultak a matchguntól. Megy.
Meg is volt. Itt van egy kis imbusz csavar itt bent, amit hogyha az ember megenged, akkor tehát az első tüskét lehet forgatni, nem tudom mennyire látható, majd fotón. A háromszögbetű, és mindig más az oldala a háromszögnek, és ezáltal a célkép is változik. Így van, és ez úgy van megcsinálva a kialakítása itt bent, hogy amikor itt az imbusszal meghúzom, akkor éppen ahol beállítottam, az beáll pontosan. Tehát van egy kis nút a tüskének a tartó részén, tehát be fog állni maga ilyen önbeálló módon. És így lehet változtatni az első tüskének a szélességét. Annyi volt. Ez a fegyvernek az árszerkezete, amin ugye a felhúzó karrészt két ilyen műanyag panel alkotja, fölpattintva. Ott az ütőszeg, peremgyújtású ugye ez a 22-es, létezik 32-es váltószert, ahol ezt az első részt kell cserélni meg a tárat. Ez a helyretló rugó, ami ugye ide akaszkodik be, és van rajta itt egy kis, hogy is mondjam, nút vagy vastagítás előtte, és akkor oda bepattan. Még egy dolog, ugye a fegyvercsövön van itt egy adogatópálya, és az alumínium tokon belül van egy másik adogatópálya, gondolom az a 32-eshez való, ugye? Igen. Mert ezt ide bedugom. Igen. Ez teljesen fölé kerül, látod? És amikor nagy kaliberűre váltasz, akkor annak a cső az itt fog végződni, és úgy tudja beadogatni a csőbe. És ugye azért kell egy acélbetét, azért nem lehetett az alumíniumból kimarni, mert ugye a 32-es wetcutternek a sárga rész hője szépen kiárkolná ezt az alumíniumot. És ilyen, amikor egybe szakad. Itt belül van egy műanyag puffer, ezt azt írja a könyve, hogy 2000 lövésenként ellenőrizni kell, és szükség esetén cserélni. 10.000 lövést bír ez a kis pufferke itt. Mindegy, hogy kis kaliber vagy nagy kaliber? Mindegy, igen. Ha ki tudnám venni, nem, pillanat, akkor még mutatok egy érdekességet, hogy a hátsó irányzékot azt egy az egybe le lehet venni. Méghozzá, hogyha mondjuk az ember igaz cserél 32-esre, akkor nem szükséges elállítani az irányzékot, hanem csak hátsó irányzékot cserélni, ami be van állítva. És akkor most kijön ez a pufferke. Amint látható, Hát körülbelül ilyen 1000 lövés van benne, és ez így néz ki. És ez nagyon puha. Tehát És ez ez ilyen radírguminál puhább valami. Az fogja meg, tehát ennek ütközik fel a szán, ennek ütközik fel a szán És ide, akkor az meg és a az tok, fogja az meg. alumínium tok felé ne Igen. adjon át. Igen. Azt is teszem be a markolatba a tárat. Igen, tehát volt ez a mozdulatom, ami... Igen. Na nézzük egy kézzel. 20 méterről.
Nagyon szar lesz, most mondom előre. Úgy csinálok, mint aki tudja, hogy mit kell csinálni, de nem. Egyértelmű, brutális, elképesztő hiba. Ez pedig, hogy tőlem egy kézzel tudtam egy ilyen szórást lőni, ez egy kiemelkedő eredmény egyébként, egy ilyen jellegű pisztollyal, amit teljesen ergonómiailag nem tudok mit kezdeni vele, meg az egyensúlyával, ez egy abszolút olimpiai nyerő pisztoly, nem a gyökerek kezébe való, mint nekem. Tehát maga a fegyvernek az elkészítési minősége, a finomsága, az egyébként nagyon magas szintű, tehát ez tényleg egy csúcstermék, de nem hibátlan.